nagyon híres prédikátoraink voltak, mint ahogy a lelkészi névsort is, ahogy látjuk, többek között egyik leghíresebb lelkészünk, aki egy könyvet jelentetett meg az 1600-as években, Rozner Mátyás volt, aki aztán sajnos Sopron is környékéről elkerült innen. Rozner Mátyás, ez egy nagyon híres prédikátor volt, ő 1663-tól 1674-ig szolgálta a gyülekezetet, ő aztán Németországba kellett, hogy kivándoroljon, hisz nagyon-nagyon támadták az akkori evangélikus lelkészeket, és el kellett hagyni a gyülekezetét. Amire szintén a templom egyik ékessége, amire nagyon büszkék vagyunk, ez a három csillár, ez egy facsillár, tulajdonképpen nagyon nagy értéke van, hisz lehet is látni, hogy micsoda komoly munkát végeztek 1884-85-ben, amikor ezek a csillárok tulajdonképpen ide a templom a három hajó közepére felkerültek. Ez a csillár utolsó restaurátora, az Ámring András volt, aki sajnos most meghalt, ő egy ágfai fafaragó volt, egyben ennek a gyülekezetnek presbitere is volt. Aztán, ha tovább megyünk, elérkezünk a keresztelőkúthoz, ami tulajdonképpen az első templom, tehát az újjáépítés előtti templomból került a helyére. Ez azt jelenti, 1785-ből származik. Ez a keresztelőkút a legrégebbi része ennek a templomnak. És itt lehet oldalt látni, be van vésve, aki itt keresztelkedik, az üdvözölni fog. Ez a keresztelőkút sok embert megsirat, amikor 20, 30, 40 vagy 60 év múlva ebbe a templomba látogat, és tudja, hogy ő Ágfalván az evangélikus templomban lett megkeresztelve. Itt sok könnyet hullattak már azok a volt ágfalviak, akik 46-ban kilettek telepítve. Mikor bejönnek a templomban, boldogok, és amikor keresztelők úthoz érnek, akkor elérzékenyülnek. Tudják, hogy a szülő falujukban, szülő hazájukban, Ágfalván, az Isten házában vannak, ahol ők meglettek keresztelve. Háttérben látjuk ezt a csodálatos oltárt, amit már ugye mondtam, hogy Bécsből származik. Ez az oltár annyiban változott, az oltárkép, ez a második. Tehát az eredeti, amikor megvásárolták, azt 54-ben le kellett venni, mert már elöregedett. Elöregedett a festménye, pattogzott már, tehát így egy soproni származású festő készítette a második oltárképünket. Itt állunk fönn az orgona mögött, és sajnos az első oltárképünk ilyen állapotban van. A jelenlegi lelkészházaspár fel szeretné újítatni, és itt tudnánk talán elmondani, hogy ez a oltárkép, az első oltárkép, ahol anya a két gyermekével, vagy egy nő, a két
fiúval. El kell mondani, hogy mi úgy tudjuk, hogy az anya, ágfai anya gyülekezett, és a két fiú, vagy a két fiatal, az pedig a két filiálé, azaz, hogy Bánfalva és Loibersbach. Ez a oltárkép 1954-ben került le, és annak a helyére, tehát ennek az elsőnek a helyére került a mai második oltárkép. Sok emberben egy kérdést tesz fel, hogy hogy a szószék az oltár felett van. Érdekes, igen, ez nagyon ritkaság, de ez Ágfalván. Ahogy annak idején megvásárolták ezt a oltárt a egész részével, tulajdonképpen azóta is így van. Habár, ha majd látjuk a fotót, a régi fotót, a szószék felett megváltozott kissé, hisz nem a kereszt volt simán, hanem egy ábra volt fönn, ami tulajdonképpen ma már nincs. Ez 54-ben, amikor a templomot teljes felújítása, tehát a belső részét a templomnak teljes felújítása volt, amit egy soproni festő, szoba és mázoló, Kárner nevezető festő végezte több hónapokon keresztül munkálatokat, akkor lett az oltár is felújítva, és akkor kapta a mai formáját a szószék feletti rész. Tehát tulajdonképpen 54 óta a karzattól felfelé ez a templom még nem lett felújítva, nem lett festve. Csak az alsó része, ahol most állunk, ahol látjuk, hogy mennyire vizesek a falaink. Mennyire 225 év alatt mennyire átnedvesedtek a falak, és ezt állandóan minden évben át kell meszelni, sőt, több helyen még be is kell habarcsaltat majterozni, és utána kicsit megszárad, de soha nem fog úgy kiszáradni, hisz térkép van a falakon. Annak ellenére, hogy nyáron rengeteget szellőztetjük a templomot, ez tulajdonképpen nem oszt és nem szoroz. Minden évben újra és újra javítani kell az alsó részt. Talán amit még el kell mondani, hogy 8 ilyen oszlop tartja a három hajót, és ez Szent Margit bányáról, Szent Márka rétemből származó oszlopok. Sokan megkérdezik, hogy hogyan lehetett ilyen hatalmas oszlopokat szállítani. Ha jobban megnézzük, ez több részből áll, tehát nem egy hozból áll, és annak idején természetesen 1884-ben még nem voltak teherautók, hanem lovas szekérrel hozták át ma Ausztriában lévő Szent Margit bányáról. Háttérben a karzaton lehet látni a második orgonánkat, hisz ez a orgona, ez már ennek a gyülekezetnek a második orgonája. Amikor a templomot átépítették, akkor került fel a karzatra ez a második orgona. Fejújítása szorul, de sajnos ennek a kisgyülekezetnek mostanában nem hiszem, hogy annyi pénze lesz, hogy ezt az orgonát fel lehessen újítani, hisz a szakértők szerint 10 millió forintba kerülne. Ahogy megyünk a sorok között, lehet látni, hogy minden második padsor meg van jelölve, mivel ezt a templomot három község építette. Ágfalva, mint anyagyülekezet, Vandorf, mint filiáléja, és a harmadik
Leubersbach, szintén egy filiáléja, nagyon ügyesen csinálták, nem hiszem, hogy azokkal a gondolatokkal jelölték meg, hogy tulajdonképpen az ülésrendet megváltoztatják, nem, hanem azzal a gondolattal építették annak idején ezeket a padokat, szintén 1835-ben, hogy a két filiálénak is az Istenházában, a templomban legyen helye, ahol az Isten tiszteleteken részt vesz. Így tulajdonképpen sokan megkérdőjelezik a látogatók, hogy mit jelent ez a VL. Máma már a V betűt nem is használják, mert a magyar ez bánfalva. Az L betűt, a Leubersbachot még lehet használni az L betűt, mert lépesfalva volt. Tehát Wandorf, mint olyan, csak a német térképeken, a német feljegyzett térképeken, meg a őslakosság használja, hogy ő Wandorfi. De ez a két gyülekezet tulajdonképpen levált. Levált, és így a mai nagy óriási templom, ahol 1000 embert bármikor le lehet ültetni, hisz a karzatban fönn, az emboren fönn óriási pacsorok vannak, amit alulról nem lehet látni, de felülről tulajdonképpen levetítve, lefotózva óriási nagy templom benyomását kelti. Nagyon kevés falu van az országban, ahol ilyen óriási templomot építettek. Ágfalvának, ugye ahogy elmondtam, közel 5-6 ezer a három falu együttes lélek száma, nyilván mindig arra kell gondolni, hogy egyházon belül közel 6000 evangélikusa volt. De szükség volt egy ekkora templomra. Nem kisebbítve dolgokat, a gyűjtési akció, ami a volt kitelepítettek több alkalommal végeztek,